Szavasz. De nagyon meleg van. Itt Szegeden még melegebb van, mint Pesten. Van egy kis gond. Itt sétáltunk a hölgyel a Széchenyi téren, és lemerült a telefonom. Csináltunk egy csomó fotót, modell egyébként, tehát fotóztam őt meg minden, lemerült. De azt kell tudni róla, hogy ő már amúgy is ilyen 51-2-3%-os, ilyen 8 éves. Tudsz vele valamit csinálni? Nézd meg. Csak ez egy 7-es? 7-es. Akkor figyelj, menjetek egy kört, mire végeztek, addigra kész lesz. Figyelj, egy órája már sétáltatom itt ezt a szegény lányt, tehát ő ismer mindent, hát szegedi. Hova vigyem, ami egy szegedinek bejön? Nincs itt valami gyógyfürdő, vagy valami? Étteremben voltunk, jégkrémet kapott, lufit nem akarok venni neki. Mit csináljak vele? Na mindegy, valahova elviszem egy órára, mennyi idő alatt van kész? Másfél, egy óra, 2? Egy fél óra alatt megvan. Meg tudod csinálni. Persze. Fú, nagyon jó, lekötelezel. Mennyibe fog kerülni? Ez gratis, az miatt meg vitted a másik telefont, jó? Úr vagy. Gyere Máskor is jövök, és másokat is küldök. Készít. Hú, figyelj, megyek is, már vár a nő. De mondom, olyan színvonalú, hogy szerintem a 16 Pro-nak se lesz elég a kapacitása, annyi fotót kell róla csinálni. Úgyhogy jól csináld meg, 100%-ra. Egy óra múlva jövök. Szevasz!